hogy szombaton a teraszok megnyithatnak, a vendéglátóhelyek teraszai végre kinyithatnak. 9:30-ig lehetnek nyitva este, ahogyan az üzletek is, és 11 órára módosul a kijárási tilalom kezdete. A várva várt bejelentésre csütörtök délelőtt került sor. A teraszok nyitását a kormány a 3,5 millió beoltott elérését követő napra ígérte. Az egyik szekszárdi étteremben több napja készülnek a teraszok nyitására, 35 főt tudnak fogadni az étterem teraszán, többen telefonáltak már, hogy asztalt foglaljanak a pizzériában. Nagyon várjuk egyébként a nyitást, és nem csak a hét, már az előző hét is azzal telt, hogy takarítottunk, rengeteg helyen fertőtlenítettünk, terítettük az asztalokat is azért, megnéztük, hogy miből hogy állunk, mit kell esetleg még rendelni. Az asztalokat azért nagyon letakarítottuk, többször is áttakarítottuk, volt sterimózás, és rendesen a teraszfelületeket is ki tudjuk takarítani. Az evőeszközöktől kezdve a terítékig, mindent átmostunk, mindent áttakarítottunk, hogy tényleg egy tiszta légkörbe tudjon jönni a relatíve reméljük vendégsereg azért. Sok ételt rendeltek a szekszárdiak és a paksiak is ebből a pizzériából, így munkájuk eddig is akadt bőven. A több mint 20 fő alkalmazottból mindenkit megtartott a tulajdonos. Változó hétfő vasárnapok voltak egy picit talán gyengébbek, akkor is azért bőven 100 cím fölött voltunk, viszont szerdától folyamatosan, szombaton is 200-akat azért megkörnyékeztük, 200 fölött is voltunk sokszor, úgyhogy bőven volt rendelés. Az egyik dombóvári étterem vezetősége és munkaerőgárdája is gőzerővel készül a nyitásra. Sürgős forgás van, ugye nagyon el vagyunk csúszva, mert ugye eddig nem tudtuk, bizonytalan volt a helyzet számunkra, és most ugye a kerthelyiséget gyors össze kell rakjuk, bent ugye mindent rendbe kell rakjunk, ugye tányérok, az evőeszközök ugye nem voltak használva, az folyamatosan ugye mostuk, de ugye hát ugye a por meg minden rászáll, ugye hogy most azt próbáljuk fertőtleníteni, meg az egész helyiséget fertőtlenítjük. Elég sok asztalfoglalásunk van, az a baj, hogy ugye szűk a lista, mert ugye csak 7 asztalunk van, vagy 8 kint a teraszon, meg hát ugye ez időkérdése is, hogy milyen idővel fogunk neki indulni ennek a szezonnak, úgymond, mert ez már úgy gondolom, hogy szezonkezdés, mint lassan a Balatonon. Várják ők is már nyitást, mert ugye ők is 7 hónapig ugyanúgy, mint mi, be voltak zárva, szóval ez nem csak ránk vonatkozott, hanem az egész társadalomra. Úgy gondolom, hogy ez a helyzet van, mert ugye már mindenki, úgy gondolom, mindenkinek tök jó lenne beszélgetni valakivel egy finom étel, vagy egy kávé, vagy akár egy üdítő, vagy egy sör mellett. A mai napig 14 emberem van, őket meg is tartottam, ugye bizonytalan helyzet véget ugye nem szerettem volna senkit elküldeni, meg ugye a rosszban is, a jobban is együtt kell maradjunk. Szekszárd egyik neves pincészete nagyszabású munkákba kezdett, amelyekkel a tervek szerint a nyitásra várhatóan április utolsó hétvégéjére kész is lesznek. Bár még csak a teraszt nyithatják ki, több mindennel készülnek a megyeszékhely egyik legismertebb borászatánál. Nagyon sok mindenkit érintett ez az 5 hónapnyi zárvatartás, úgyhogy nagyon-nagyon vártuk. Bizakodóak voltunk látva az eredményeket, hogy talán eljön ez a pillanat, és így a jövő héten már a teraszok megnyitásával ki tudjuk egy kicsit szélesíteni azt a nagyon vékony torta szeletet, ami az üzleti foglalások, kiszállítás, és ami jelenleg ugye működött ez alatt az 5 hónap alatt. Ezt ki tudjuk szélesíteni, és talán a jó idő is segít ebben, hogy a teraszokat, ami ugye itt a Boldi birtokon elég többrétű, több helyen vannak teraszok, és hát, ahogy itt látjátok, ugye szépül is a terasz, a tónak a medrét tisztítjuk, takarítjuk, fákat ültetünk, zöldövezetet bővítjük. Hát ilyenekkel próbálunk, és hát természetesen a szakmai dolgokkal, a tavaszi-nyári új étlappal, Magnorvi séfünk és csapata egy nagyon jó, rugalmas étlapot, a régi, bevált hagyományos standard ételeink, amit nem lehet levenni az étlapról, de természetesen sok újdonsággal, ami a látványkonyha színesítése, a kinti rész színesítésével fogjuk megnyitni az éttermi részt. Az egység vendéglátó igazgatója úgy véli, ugyanazokra a korlátozásokra kell számítani majd, mint az elmúlt évben.
Ami nekünk ugye nagyon nagy előny, ugye itt a látvány konyhai részünk ennek a bővítése, ezt nem is akarom elárulni, egy meglepetéssel fogunk indulni, amit természetesen a jövő héten a különböző oldalainkon, webfelületeinken már ugye olvasható lesz, és hát nagyon bízunk benne, hogy ez a felkelti a megint az érdeklődést, és ebbe a szép környezetbe finom ételek, borok mellé újból elindul a, én úgy gondolom, ugyanúgy kéhezett vendégsereg, mint ahogy mi ki vagyunk éhezve arra, hogy végre lássuk akár a törzsvendégeinket, akár a megújuló új vendégeinket, aki meglátogat, hogy kipróbál minket. Kölöte Norbert szerint sok foglalással kell majd számolniuk a kormányzati bejelentés után. Ki vannak éhez az emberek, tehát ki szeretnének mozdulni, legyen az egy kis kávézó, fagyizó, egy cappuccino, kiülni, a kis napfényt élvezni, ugye az emberek, hogy tudjanak ismét találkozni, barátok, akár családtagok, gyerekekkel elmenni. Értem, hogy a feltételeknek eleget téve, de ez már egy nagyon nagy lépés lesz afelé, hogy újból tudunk majd akár teljes terjedelembe is nyitni. Sajtóértesülés szerint a 4 millió beoltottnál már kinyithatnak az éttermek belső terei is, és a kormány engedni fogja a színházak, mozik, fürdők és kulturális intézmények kinyitását is. Ezekről azonban még folynak az egyeztetések.